pillanatok, amikor megbántam, hogy megszülettem. Általában ez úgy szokott történni, hogy az ember gyönyörűen kikészítve egy gyönyörű rokokó hajjal, csodálatos selyem ruhába ül egy kanapén, és csukva van a függöny, és elkezdődik az az előjáték, az a gyönyörűség, ami hát több mint nettó 1 perc. És mi zajlik le egy énekes fejébe? Úristen, most is, ahogy beszélek róla, érzem az összes szimptomát. Kiszárad a szám. Jaj, nincs egy víz itt valahol a díszletbe, jaj, még rákognom kell, köhögnem kell, egyáltalán nem fog tudni megszólalni. És ahogy megy ez a gyönyörű zene is, pont az utolsó részre, hogy itt szét van a függöny, és nekem meg kéne szólalnom úgy, mint Elizabeth Schwarzkopf, és úgy is kéne kinéznem, hogy most se tökéletes, de hát mégiscsak 25 éve vagyok a pályán. Első éve a pályán, ezt el tudják képzelni, hogy egyáltalán az, hogy egy ilyen helyzetben összeálljon a hangszalagom, ez egy olyan pszichai megterhelés volt, hogy ezt a sokkot soha a büdös életben többet nem tudtam kiszedni magamból. Tehát bármikor énekeltem, bármilyen kamaraprodukcióban, zongorával, zenekarral, színpadon, pedig énekeltem egy pár rendezésben, nem tudtam úrrá lenni azon az érzésen, hogy én ezt nem tudom olyan sallangtalanul megcsinálni. Mi ebben az olyan marha nehéz, kérdezhetni az ember, hiszen ez alsó D-től felső A-szig tart ez az ária. Semmi extrém, csak az, hogy gyönyörűen és vegy tisztán kell énekelni. Ez az a kis grófni ária, amit mindenki megtanul minimum főiskola első-második osztályában, hogyha szoprán. Vajon meg tudja csinálni olyan simán, ahogy ez a darab igényli, vagy nem? A válasz majdnem minden esetben az, hogy nem. Tehát én azt gondolom, hogy a főiskola első pár évében, amikor egy ember akklimatizálódik egy helyzethez, nem biztos, hogy tanítanám ezt az áriát, ha csak nem rendelkezik valaki olyan csodálatos vegytiszta képességekkel, mint amilyet én is láttam, most nem nevezem meg azokat a kolléganőimet, akik főiskolás korukban már rendelkeztek ebben a képességgel, én nem. Mi történik az ember szervezetében? Azon kívül, hogy a pulzusa ezerrel dobol, és hogy fülé jön ki a vére, ül a színpadon, és ezt a mélabút árasztja magában. Nagyon sokféleképpen lehet ülni. Én azért szoktam a növendékeimnek mondani, hogy ülve énekeljenek, mert nagyon sokféleképpen lehet lelazultan is ülni, és úgy is lehet ülni, hogy az ember még magasságban is sokat mutat, az összes minden egyes gerincsigóját eltávolítja egymástól, tehát megnyúlik a gerincoszlop, és a fenék és a medencefelék izmai pedig fölfele tartanak, tónusban van. Picit megfeszül a comb, készültségben van minden, nem görcsbe, de készültségben. Bármikor, hogyha csöngene a telefon, föl tudnék ugrani és rohanni, míg hogyha ellazulva vagyok, akkor ez sok felállni, mert nem vagyok egy kis darab. Szóval, hogy ez nem menne. Akkor tegyük fel azt, hogy az ember ott ül nem görcsösen és tónusban. Tudja azt, hogy egy középhangból mindjárt föl kell mennie felregiszterbe. Soha nem tudtam, amikor ezt a szerepet énekeltem, hogy van ilyen anticipáció, és én magamban ezt a hangra szépen beállhatok, illetve azt is csináltam, hogy az elsőnél csak az S-re, és utána G-re. De amikor egyszer tanítottam ezt az áriát, fölvetettem a növendéknek, hogy próbáljuk meg azt, hogy amikor úgyse hallja kint a közönség, hogy ez van, hogy csönddel énekli ezt. És ott volt ő is, és most én is itt, és reprodukálni tudtam. Tehát az anticipáció az egyetlen fogodzó ilyen kiélezett helyzetben. Mert hogyha én elazult állapotban várom az áriát, akkor kizárt dolog, hogy 2 ütem alatt elérkeztek majdnem az ária csúcspontjáig, hiszen mondtam, hogy ugye itt G a csúcspont, és összesen egy szerencsétlen, nyomorult átmenő, nem is annyira, egy szerencsétlen ász van az Omni lasciare nel morirnál. És most megint egy zárójeles mondat következik. Jelen esetben, ennél az áriánál, amikor elkezdtem ezzel foglalkozni, rögtön egy kínos problémával találtam szembe magamat. Én olasz szakos voltam a középiskolában, és elég jó szinten beszéltem olaszul, abban az időben raktam le a nyelvvizsgát is,
hogy szerettem volna olaszul énekelni. Igen ám, de a Magyar Állami Operaház akkor még az úgynevezett Spiel operákat magyar nyelven, a közönség anyanyelvén adta elő, és rögtön belefutottam abba a problémába, hogy csupa olyan vokális hangzó volt, ami nekem nehézséget jelentett, jelen esetben az E és az A, és az, hogy Ámor Isten, im esdbe kérlek, ezt egyszerűen képtelen voltam kiénekelni. Fáy Miklós, a zenekritikusok a doainje, meg is említette, hogy olyan kellemetlen hangütéssel énekeltem, mint hogyha két fűrészt reszelnénk össze, és lehet, hogy nem túlzott. Mert egyszerűen azt hiszem, hogy ez a széles E vokális átmenő hangon lehetetlen. Míg az, hogy porgi amor, qualche ristoro, azt még valahogy össze tudom rakni. Hogyha én ma tanítanám magamat, mit csinálnék? Biztos, hogy ezt a nehéz szöveget elkezdeném recitáltatni. Először prózába. Ámor Isten, im esdbe kérlek. Rögtön megérezném, hogy a melyik hangzónak hol van a felülete. Utána kiválasztanék egy kellemes magasságot, egy közép magasságot, például egy vonalas F-et. Ámor Isten! És rögtön érzem, hogy Ámor Isten! Milyen nehéz ezeket összerakni, hogy a csengő felület egyáltalán összeérjen. Im esdbe kérlek! De hogyha sokat gyakorolnám, most nem gyakoroltam olyan sokat, de azért már egész ügyes vagyok, akkor menne. Akkor fölmennék azokba a hangmagasságokba, ahol majd ez zajlani fog. Ámor Isten, és most sem tudom megcsinálni. Lehet, hogy ezt nem fogom mutogatni. Ez sokkal könnyebb. Ezt már így tudom, hogy megy. Most megpróbálok oda célozni, ahova meg tudok jegyezni 4 ütemet, hogy hova lőttem az egyes hangokat. Most sikerült. Tehát azt az izom memóriát, amit a olasz nyelvben spontán, sokkal könnyebben tudtam létrehozni, át tudom egy kicsit plántálni a számomra sokkal nehezebb magyar éneklésbe. Én akkor nagyon dühös voltam, amikor ezt magyarul kellett énekelnem az operaházba, és Petrovics Emil, az akkori igazgatót megpróbáltam teljesen botor módon befolyásolni, hogy hát váltsunk át olaszra, hát legyünk nemzetköziek, mire a tanár úr nagyon így összevont a szemét. Nem kellene magának megtanulni magyarul énekelni. És akkor nem éreztem azt, hogy minek. Én akkor azt gondoltam, hogy majd engem a világhír vár, mikor fogok én magyarul énekelni, holott tudtam, hogy baromira nehéz, és azért nem szeretem, mert nem megy, de akkor még semmit nem tudtam arról a csodáról, ami majd engem az Erkel szerepek eléneklésekor vár. És azt gondolom, hogy ha én akkor nem kezdek el ezzel molyolni részleteiben, hogy egy A betűt, egy E betűt hogyan próbáljak csengő, de mégis magyarosan hangzó vokálissá fordulni, akkor a Melinda szerepével rögtön elvéreztem volna 2006-ban. Komoly munka volt, és akkor volt is időm felkészülni, az első Melindám nem beugrás volt, de emlékszem, milyen jól jött ez, hogy már voltak emlékeim, hogy bizonyos E vagy A vagy nehéz hangzókat hogyan tudok fénybe rakni, és akkor az a bemutatkozás sikert hozott nekem 2006-ban. Nagyon nehéz elhinni, de akkor működik egy gyakorlat, ha túl csináljuk. Tehát nem lehet azt mondani, hogy hát én tudom, mert nem tudsz magadban antigravitációt elindítani, jó? Várj! Na még egyszer is. Leült most.
De hozzáértem, igen. Igen, hozzáértem. Rugalmasat.